A Kerekvilág Általános Iskola egy alapítványi fenntartású intézmény, gyógypedagógiai általános iskola, elég összetett feladatokat lát el, többféle tanulási nehézséggel, illetve értelmi akadályozottsággal küzdő gyermeket fogadunk be. Vannak nálunk súlyosan halmozottan sérült gyermekek, vannak értelmileg akadályozott gyermekek, tanulásban akadályozott gyermekek és épp értelmű, de a pszichés fejlődés súlyos zavarával küzdő gyermekek. Jelenleg az iskolánkban 64 gyermek jár, valamennyien sajátos nevelési igényűek, gyógypedagógiai megsegítést igényelnek. Van nekem egy kettő, de fiúk, a Pátis és a Leopold, az nevük. A papa is már 8, és Leopold már 4. Itt is ebben nálam, mert a Leopold még csimál, én már nagy vagyok. Körbe, karikába, így forrog a Máté várja. Körbe, karikába, így forrog a Lelát válla. Körbe, karikába, így forrog a Nálunk a gyerekek egy része önálló, más részét nagy mértékben segíteni kell. Gondolok itt a gondozási feladatok ellátására, de amúgy órarend szerint tanulunk mi is, viszont itt nálunk nincs csengő. Itt a gyerekek teljesítőképességéhez, aktuális figyelmi vagy fáradtsági szintjéhez tudunk éppen alkalmazkodni azzal, hogy hozzájuk igazítjuk inkább a tanulás ritmusát, mint a csengőhöz. Sokkal kisebb osztálylétszámok vannak, sokkal több kollega dolgozik, minden csoportban van gyógypedagógus, illetve vannak olyan csoportok, ahol akár 3 segítő is kíséri a gyermekeknek a napját. A kisfiam jár ide, 11 éves, 5 éve már iskolás. Hát ő halmozottan sérült kisfiú, tehát értelmileg és mozgásában is súlyosan akadályozott, úgyhogy neki szüksége van gyógytornákra, gyógypedagógiai fejlesztésre, értelmi fejlesztésre. Van az egyéni gyógytornák, csoportos gyógytorna, kéztorna, illetve ugye szűkebb, tágabb értelmi fejlesztést kap, zeneterápia. Igazából úgy gondolom, hogy komplexen az összes fejlesztés együttesen pozitív irányba viszi a kisfiam fejlődését. Tekeredik a kígyó, rétes akar lenni. Tekeredik a rétes, kígyó akar lenni. Kis kígyó, tekeredj a fára, kis kígyó, tekeredj a fára. A tanítási feladatokon kívül a gyerekeknek nagyon sok egyéni fejlesztésben van lehetőségük részt venni. Konduktív pedagógia, gyógytorna, látásfejlesztés, augmentatív és alternatív kommunikáció a nem beszélő gyerekek számára, logopédia, beszédfejlesztés, fejlesztő pedagógiai ellátás, és ugye a pályázat révén most lovas és kutyás, tehát állatasszisztált terápiákat is tudunk biztosítani, illetve szintén a pályázat révén is nózelenterápiás szobát tudtunk kialakítani nagyon speciális eszközökkel. Ez főleg a súlyosan halmozottan sérült gyermekek számára nagyszerű, mert olyan multiszenzoros ingerlést tudunk ezáltal a gyerekeknek biztosítani, ami nagyon nagy jelentőségű abban, hogy ők is sok örömélményt élhessenek át, és megtapasztalást célzottan is akár. Ez az alapítványnak a
multiszenzoros szobája, Snózenen terápiás szoba, ide szoktak a fejlesztős gyerekek járni. Különböző terápiák alkalmával könnyen fel lehet kelteni az érdeklődésüket a különböző fény- vagy hangeffektekkel. A mozgássérült gyerkőcök, vannak egy páran, ők nyomon tudják követni, hogy mi zajlik a képernyőn, mert a képernyő fölött van egy projektor, ami közvetlenül a plafonra vetíti a számítógépes képet. Nagyon sokoldalú ez a szoba, egy tabletről vagy bármilyen androidos eszközzel lehet amúgy vezérelni. A lényege az egésznek annyi, hogy különböző eszközök vannak, mint például a buborékos henger, vagy ez a fényzuhany itt fölöttem, és ezeknek a színét lehet változtatni. Több olyan gyerkőc jár ide, akik vagy nehezen mozognak, vagy nehezen tudják kifejezni az érzéseiket, és ettől pusztráltabbak, mint a többiek, őket nagyon könnyen le lehet itt nyugtatni, mert nagyon lágy fényeket tudunk produkálni, különböző hangeffektekkel, például pattogó tűz, vagy esőcseppeknek a hangja, és a terápiák alkalmával meg lehet gyakorolni színeket, számokat, vagy éppen az időjárásnak a különböző tulajdonságait, hogy változnak az évszakok, és ezt színnel és fénnyel alá is tudjuk támasztani. Van egy órarendünk hozzá, és akkor vagy kisebb csoportok, vagy egy-két fő, egy vezető pedagógus segítségével itt megtartja a terápiát. Kiugrott a gombóc a fazékból, utána a molnár fazekastól. Stól, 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 fazekastól. A pályázat nagyon sokrétű lehetőséget biztosított a szakmai módszertani megújulásra itt elsősorban. Szakmai anyagokat is készítettünk, tehát egyrészt a néphagyományőrzéssel kapcsolatban készült egy könyv, ami szakmai segítséget nyújt más intézményeknek is az egyes ünnepek néphagyományra épülő ünneplésében, és ehhez kapcsolódóan képzések is voltak, tartottunk tréningeket, illetve workshopot, és egy másik anyag is készült a súlyosan halmozottan sérült gyerekek számára állapotfelmérés, státuszfelméréshez egy úgynevezett értékelő lap. Nekem egy 9 éves kislányom van itt most már több éve, és nagyon szeret ide járni. Mozgásában és értelmében is akadályozott, tehát probléma van vele minden oldalról, de fejlődik, és így tudnak vele foglalkozni, és hatékony a dolog, amit csinálnak vele. A szülői tréninget az az igény hozta létre, hogy a szülőknek szeretünk volna megfelelő ismereteket és információkat eljuttatni, és hát bíztunk abban, hogy ezeken az alkalmakon keresztül ők is hatékonyabban tudnak együtt dolgozni a szakemberekkel a gyermekük fejlesztésében. Nagyon sok szülő szerintem bezárkózik ebbe a kis burokba, és akkor nem akar a közösségbe részt venni, viszont ez meg pont arra ösztönöz, hogy közösségi lények vagyunk, emberek vagyunk, és beszéljük meg, és igen, vannak problémák. Egy normál gyerekkel is vannak olyan problémák, amit esetleg szégyelhet egy szülő, de én nem mondom azt, hogy szégyelni kéne bármelyik gyereket is. Igyekeztünk különféle szakembereket meghívni ezekre az előadásokra, 2 alkalommal is pszichológus tartott tréningeket, aztán gyógypedagógus, gyógytornász, szociális munkás. Igyekszünk minden olyan témát érinteni, ami hasznos lehet a szülőknek. Elment vadászni, a mutató mögötte, a középső hazavitte, a gyűrűs megsötte, ez az pici mind megette. Hajt cangolni, 100 reggel fog még, leint cica nem vagyok, egyet sem fogadok. Látod a 4-es feladatot? Igen. És itt van a könyvedben ugyanez a rajz. Látod? Igen. Ez a rajz alapján szépen beírod az adott számokhoz tartozó elnevezéseket. Mi lesz az? A termő, úgy mehet.
Fogunk írni egy-egy példát. A tankötelezettségi kor az ugyanúgy a sérültebb gyerekekre is vonatkozik. 6 éves korban lépnek a tankötelezettségi korban, tehát iskolába akkor kerülnek, és nálunk ennél szabadabban értelmezett az itt töltött idejük, mert elvileg 16 éves kor ugye a tankötelezettségi kor felső határa, de legritkább esetben kerül ki tőlünk 16 évesen egy gyermek, mert mi magunk is úgy építettük föl az iskolai tagozaton a tanítási metódust, hogy első osztályt azt 2 év alatt is el lehet végezni. A 4. osztályt a felső tagozat előtt is meghosszabbított évfolyammal végezhetik a gyerekek, illetve a 8. évfolyamban is 2 részre bontható a tanév, és így a gyerekek egy kicsit idősebben kerülnek ki a továbbtanulás útjára, illetve a következő lépcsőfokra. A súlyosan halmozottan sérült gyerekeknél viszont 23 éves korig meghosszabbítható az itt töltött idő, tehát bizony nagyon sok időt töltünk mi itt együtt, és nagyon hosszú, szinte ilyen családi kötelékek alakulnak ki. Ebben talán különbözik más iskolától, hogy itt sokkal személyesebb a kapcsolat gyermek és felnőtt között. Nyújtózkodunk, nagy levegőt veszünk, és figyelj, kifújjuk.